Yeah, riad a kép. És akkor itt egy nagy mentést is csináljunk. Mindig úgy csináltam, hogy egy nagyot mentettem itt a főküldetések után legalább. És ilyenkor lehet beszélgetni az egész legénységgel. Hát akkor itt elkezdem Jokerrel. Hát Joker nem hiszem, hogy... Nem nagyon mond semmit. Nem fél téli fiam. Után zombi kolóniákat azt ja, mondd valami, várjál, ma nem emlékszek rá. Hát csak ennyit, hogy... Zombi kolónia. Hát jó. Mit meg lehet vizsgálni? Lövészállóban. És a szenzor. Presley mond valamit? If anyone has to take over for Captain Anderson, I'm glad it's you. I'm not sure about having non-humans on our ship, though. Ja, hát igen. A mi oldalunkon állnak, tehát nem. Már itt el kell kezdeni azt, hogy egybe kovácsolni a galaxist. I'm in charge here, Presley. I decide if we have non-humans on this vessel. Yes, ma'am. Understood, ma'am. Carry on, Presley. Azért mondom, megértjük meg. Ne keltsed itt a feszültséget. Hát igen, azért, mert ha bővebben kikérdezed, akkor elmondja, hogy Saren megtámadta a kolóniát, meg amiatt. Hát soha ne utasítsa vissza a segítséget, mert... Itt van csak az. Itt van a merigérpózlás. Csak Yes, az, jó, Commander? Is there something you need? How did you end up serving on an Alliance ship? I enlisted right out of med school. I wanted to try... But Ezt már humanity needs elmondta. the Alliance if we want to keep expanding through the Traverse. Goodbye, Commander. Ezt már tudjuk. Kaden? Valami elmés dolog. Commander, do you have a minute? I always make time for my officers. Off the record, I think there's something wrong here. This Saren is trading people to aliens for some kind of lost knowledge, but we can't get backup from the Council? Sorry, Commander. There's writing on the wall here, but someone isn't reading it. The Council doesn't want to believe anything's wrong. I'd call it human nature, but... I hear you. It just seems like a group that's been around as long as the Council should see this coming. It's funny, we finally get out here, and the final frontier was already settled. And the residents don't even seem impressed by the view. Or the dangers. Well, you're a romantic. Did you sign on for the dream, Malenko? Secure a man's future in space? Yeah, I read a lot of those books when I was a kid, where the hero goes to space to prove himself worthy of a woman he loves, or, you know, for justice. Maybe I was a romantic in the beginning, but I thought about it after brain camp. Biotic acclimation and temperance training. I'm not looking for the dream. I just want to do some good. See what's out here. Sorry if I got too informal. Protocol wasn't a big focus back in Bot. Tell me about it. Biotic acclimation and temperance didn't last past the airlock. To the kids they hauled in, it was brain camp. Sorry, hauled in is unkind. We were encouraged to commit to an evaluation of our abilities so an understanding of biotics could be compiled. There are worse results of accidental exposure to element 0 in the womb. Beats the brain tumors some kids grew up with. Is there some question about how you were exposed? My mother was downwind of a transport crash. Ja igen, de biotikus tréning izén volt ez a Kaden. A little after the discovery of the Martian ruins. Nem valami menő hely volt ez. Hát nem csipte. Hát azt neki a szavaiból. Jump Zero is Gagarin Station, right? What's it like? Yeah, that's the official name. Biggest and farthest facility we had for decades. Right on the termination shock, the outer edge of the solar system. It's where they did all the Goose Chase FTL research before we caught on to using mass effect fields. It was a sterile research platform when I was there. There were other kids in the same boat, right? Gagarin At least you weren't állomás. alone out there. That's true.
We did have Oda megyünk majd, vagy az megvan még? Az megvan még persze, de oda nem megyünk szerintem. Nem emlékszek rá, a Zero kapu. Nem. Az én naprendszerben egyedül a Holdra fogunk menni, ha jól emlékszem. Ott lesz egy kis dolog majd. Közben így mindig fog hívni minket Hackett admirális, hogy lenne egy kis elintézni való. Tehát úgy rengeteg mellékküldetés majd úgy kapunk meg. She was from Turkey. Her family was very rich, but she was smart and charming as hell. Beautiful, but not stuck up about it. Akkor rengeteg idejük lehetett beszélgetni, vagy akkor volt idejük és olyan testi dolgok rá. Hát. Rengeteg idejük lehetett beszélgetni. Intentional exposures for certain? No one knows. Doesn't mean they didn't happen. As big as the exposures were, it was hard to track down accidentals. It was different then. No one knew the potential, so there wasn't a lot of regulation. Anything kinetics did was gold. I'm not saying they intentionally detonated drives over our outposts, but in retrospect, they were damn quick on the scene. Jump Zero's a long way from home. What was it like? The grand gateway to humanity looks a lot better in the vids. Anyway, this was supposed to be a casual debrief, not a bull session about stuff that happened years ago. Hát itt alaposan ki kell kérdezni mindenkit, meggyőzni a jó irányba, tehát, hogy együtt kell dolgoznunk az idegenekkel, meg minden. Mert szíthatnánk itt a feszültséget, meg minden, de hát hülyeség. Tudjuk, hogy a jövőben szükség lesz mindenkire. I'll need some time to process that, Commander. But yeah, I'd like that. Oké, de Ashley, itt van valahol? Ott lent vannak a Mékónál többé. Ja nem, ez az én szobám. Személy napó. Ja, itt volt Anderson. Az vicces, hogy a memet, tehát hogy asszonyomat néha úgy fordították, hogy uram. Uram, hát ilyen. Akkor Ashley-k lent vannak? Benézek akkor. Biztos itt megy a parti alul. Nem látunk. Rex. Shepard, what can I do for you? What's your story, Rex? There's no story. Mi a történeted, Rex? Nincs történet. Rex az megmondja a frankot. Azt kérdezem, hogy variált. Hát akkor Tali tényleg, ha megkérdezed, beszél 15 percet legalább. Talit egy külön része kellett majd venni. Meg címe, Tali beszél, Tali élete. I heard about that. You know, they almost did the same to us. It's not the same. It seems pretty much the same to me. So your people were infected with a genetic mutation? An infection that makes only a few in 1,000 children survive birth? And I suppose it's destroying your entire species? I suppose it isn't all the same. I don't expect you to understand, but don't compare humanity's fate with the Krogan. I was just making conversation. I wasn't trying to upset you. Your ignorance doesn't upset me, Shepard. As for the Krogan, I gave up on them long ago. The genophage infected us, but it's not what's killing us. Are your people really dying? We're sure not getting any stronger. We're too spread out. None of us are interested in staying in our own system. Lots of species have left their homes and prospered. But they go to colonize new worlds. We're not settlers. We're warriors. We want to fight. So we leave. Hire ourselves out. And most of us never go back. What can you tell me about the genophage?
Ask the Solarians if you want details. They made it. All I know, it makes breeding nearly impossible. Thousands die in stillbirth, and most never get that far. Every Krogan is infected, everyone. And no one's rushing to find a cure. Why don't the Krogan try to find a cure? When was the last time you saw a Krogan scientist? You ask a Krogan, would he rather find a cure for the genophage or fight for credits? He'll choose fighting every time. It's just who we are, Shepard. I can't change that. Nobody can. So long, Rex. Shepard. Közben itt még nézek szét a hajóba is. Igen? What's your opinion of the last mission? Ja nem, mint a estig kérdezem most. Én is megyek le. Given the option, I'd get the hell out of Dodge. Do you have a few minutes to talk? One-on-one? Sure. I was hoping to get a minute of your time. Már azt hittem berakodok a liftbe. I keep an open door policy. Volt régen egy olyan bug. Aztán javították. Alright. I know things are different aboard the Normandy, but I'm concerned about the aliens, Vicarian and Rex. With all due respect, Commander, should they have full access to the ship? No. They may not serve the Alliance, Chief, but they're allies. At least as Az far as Rex Saren mondja a goes. Shepard. This is the most advanced ship in the Alliance Navy. Velő We should give hangja them a free rein to Rexnek. poke around the vital systems. Engines, sensors, weapons. Olyan lágy és kellemes. That's enough, Chief. You always second-guess your superiors? Ma'am, no ma'am. I'm sorry, I was out of line. I'll get back to my duties, Commander. Hát azért mondom esti. Jó, megnéztem. Commander, nice work out there. I knew working De with ezt is Spectre meg kell would be győzni better arról, than hogy, CSAC. hogy itt együtt kell dolgoznunk, meg majd lesz egy izé, amik... Well, no, but I know what they're like. Spectres make their own rules. You're free to handle things your way. At CSEC, you're buried by rules. The damn bureaucrats are always on your back. For the most part, the rules are there for a reason. Maybe. But sometimes it feels like the rules are only there to stop me from doing my work. If I'm trying to take down a suspect, it shouldn't matter how I do it, as long as I do it. But CSEC wants it done their way. Protocol and Majd Ashley is procedure. el fogja mondani, hogy That's why I left. miért bizonytalan So you just quit because you didn't az like the way they do idegenekkel. things. There's more to it than that. It didn't start out bad, but as I rose in ranks, I got saddled with more and more red tape. CSEC's handling of Saren was typical. I just couldn't take it anymore. I hate leaving. I hope you made the right choice. I'd hate for you to regret it later. Well, that's sort of why I teamed up with you. It's a chance for me to get off the Citadel, see how things are done outside CSEC. Either way, I plan to make the most of this. And without CSEC headquarters looking over my shoulder, well, maybe I can get the job done my way for a change. As long as you do your job well, you're free to go about your business as you see fit. Thank you, Commander. Commander? Do you have a few minutes to talk? One-on-one? I'm sorry, Commander. I need to get my duties squared away. I wouldn't mind talking more later, though. What's your opinion of the last mission? Gotta admire those colonials. That's about the worst place for a colony I've ever seen. Given the option, I'd get the hell out of Dodge. Do you have a few minutes to talk? One-on-one? I'm sorry, Commander. I need to get my duties squared away. I wouldn't mind talking more later, though. Dismissed, Chief. Ma'am? Looking for supplies? Let's see what you got. You bet, Commander. Csalok egy dolgot. Hát nem is egy-két dolgot, mert... Szóval mindig rosszak nyomok. Kinyújtom már a
Ja, én nem gépkarabélyos vagyok, hanem puskás. Vihar. Ezeket eladom a francba. Most elővészre se tudok bánni, úgyse. Túrián páncélzat, na viszont ezeket lehet, hogy felszerelem. Tali, Rex Garus kénye. Ráadjuk a pajzsot. Páncélbukkolat. Garus meg ugye mesterlövész. Aha. Hát majd neki is így fejleszteni kellett, hogy előbb a gépkarabét kell kifejleszteni egy bizonyos szintig. Aztán feloldódik a mesterlövész. Adjak neki puskát. Nem, azt Talinak. Talinak adunk. Gyere, Talinál van. Jó. Menedzsmentelni kell itt ezeket a... Hát igen, mert szerettünk már azért pár jó fegyvert, jobbat, mint az alap. Aztán ami úgy van, elnagyjam. Rexnek mi lesz majd a... Rex is puskás lesz. Puskás lesz Rex is. Meg pajzsára kell figyelni, neki is majd jó pajzsot kell szerezni. Hát olyasmi, mint Ashley-nek a izét, neki is van immunitása. Hát ő is ilyen tankos karakter. Egy pisztolyt is. Szert majd akkor adunk, ha... Ezt tud majd bánni a távcsöves puskával, Kicsoda? vagy ez... Rex? Nem, őnek is csak a puskáját fejlesz. Tehát... Jó. Nem tudom, valahogy távcsöves puskával egy Rogan furán néz ki. Én is... Akkor beszarad. És Kaden az mi is? Kaden őrztem. Neki pisztoly. Neki pisztoly. És végignézem a felszerelést. Észlelést. Pontosság. Hát nem... Töltényeket majd akkor oda teszem, ha itt belátom, hogy mi jön. Hát igen, azt úgy kell, mert nekem is most itt van a személyzet ellenni, meg a szintetikus, hát ezek kettő közül kell választani. Ashley-nek marad a képkarabély. De attól még tud bánni Ashley a shotgun? Igen, mindennel tud igazából, mindenre ki lehet fejleszteni. De a legtöbbször inkább a gépkarabély. Tehát az legyen mindig a kezébe, vagy ha ilyen zombizék jönnek, ilyen zombiszerű lények, akkor puskát is tehet a kezébe. Jó, hát a többit akkor eladom. Ez nem kell. Looking for supplies? How often will you get new items? Well, that... Ja, ezt már Check elmondtam. back off. Garusnak meg van egy könnyű túrián páncélatom, Főnix, és egy rózsaszín. Ja, azt adtam rá. Nagyon brutál lesz. Úristen! Akkor ezeket eladom minket. Harci érzékelő. Könnyű páncél, puska. Gránát. Gránátfejlesztés. Fúziós gyújtóból van 2. Ezt eladom. Harcérzékelő 2. Lehet azt is mondani. Hőenyelő. Képzett hullám.
És majd, hogyha beraktál mindenkinek mindent, tehát, hogy a legerősebbet, majd többit eladhatjuk itt a táblán. Azt csinálom, pont. Ó, még a izét felejtettem el. Pajzsot. Neki pajzsot is. Ennek mi van? Talinak elsőségi felület. Motorizált kapcsolódás, azt majd izének teszem be, a Rexinek. Zúzó erő. Jó, a közelharcra is lehet gyúrni. Gárusznak mi van bent? Páncélburkolat 2. Hát... Istenem. Kitűcsomag. Kettest neki. És leányomnak meg én kitűcsomag 3 van. Ja, hát akkor itt eladom francba. Fegyver módosításokat hagyom meg. You bet, Commander. És akkor ezt közepes pálya, eladás előbb. Igen. Gránát fejlesztés, ezeket is meghagyom. Mehet. Lőszer marad, gránát marad. Pajzs. Pisztoly. Puska. Jaj, ezt eladtam, mindegy. És... Ennyi. Mik vannak itt? Hát ezek drága. Jó, drágán hozod a cuccot azért, fiam. Már ne haragudj, de... Repülni fog a hajóról akkor. Hát ki leszel rúgva. Na itt mi van itt hátul? Ó, itt van Adams főmérnök. Tali is ott lett. Ismered a karját? Nem shell. I'll tell her to leave you Zavarja alone. magát? What? No, she's amazing. I wish my guys were half as smart as she is. Give her a month on board and she'll know more about our engines than I do. She's got a real knack for technology, that one. I can see why you wanted her to come along. I figured she'd be a real asset to the team. You've got an eye for Tali, Commander, but I'm guessing that's not why you came down here. Fill me in on the IES stealth system. How does it work exactly? You can't hide a ship out in space. They emit too much heat and radiation. Na hát én is felszerelkeztem itt, ami a legjobbak, a többit eladom mindent. De ezek még azért nagyon gyengus tudtok. Hát ami olyan rájuk adtam, aztán tudom mit. Eladtam, hát lesz még biztos is jobb is. Ez ilyen, a számukat néz, hogy az ilyen egyesek. Mehetnek. Hát mindből igyekeztem a legjobbat rátenni, hát most jobb a semmi, hogy ne legyen. Hát igen. Mindegyikből a legjobbat rá, és ennyi. Why doesn't it work with faster than light travel? Cranking up the FTL blue shifts our emissions, pushes them into frequencies too high to capture in the sinks. As soon as we make the jump, it's like setting off a flare. Sensors can pick up our location whenever we enter or exit FTL flight, but for short-range missions, our stealth systems are amazing, and we've got the only one. Where else have you served, Adams? If you name a class of Alliance ship, I've probably served on it. Everything from dreadnoughts and carriers right down to frigates like the Normandy. My last assignment was on the Tokyo. Only a cruise. Ennyi lehet? 150 nálunk, azt mondtad, ugye? Mármint darabra ilyen. Igen, 150 lehet. I want to know more about the Normandy. She's the best ship I've ever served on. Probably the fastest vessel ever designed. And she's the only one using the new Tantalus drive core. What's so special about the Tantalus drive core? Proportionally, it's about twice the size of any other vessel. Not only are we faster, we can run at FTL speeds longer before we have to discharge the core. Carry on, Adams. Aye. Közepes páncél. A páncélokat azért még meghagyom, mert majd még Liarának is lehet kellene. Your ship's amazing, Shepard. I've never seen a drive core like this before. I can't believe you were able to fit it into a ship this small.
Na, akkor nézzük a leltára. Igen, hitching. The Normandy's a prototype, cutting-edge technology. A month ago, I was patching a makeshift fuel line into a converted tug ship in the flotilla. Tökéletes. I'm sitting on board one of the most advanced vessels in Citadel space. Ha megyünk, beszélgessünk, én is beszélek már Talival. It's a dream come true for me. I had no idea you found ship technology so interesting. It comes with being a Quarian. The migrant fleet is the key to the survival of my people. Ships are our most valuable resource. But we don't have anything like this. We make do with cast-offs and second-hand equipment. We just try to keep them running for as long as we can. Some of the fleet's larger vessels date all the way back to our original flight from the Geth. I can't believe your fleet's still using ships that are 3 centuries old. They're constantly being repaired, modified, and refitted. They aren't pretty, but they work. Mostly. We've tried to make ourselves as independent as possible on the flotilla, grow our own food, mine, and process our own fuel. But some things we just can't make on our own. A patch to maintain the hull integrity requires raw materials we just don't have. That's why our pilgrimages are so important. Tell me about your people. Our lives aren't easy. Resources are scarce, and we are constantly... Ki is kapunk XP-t, minél többet beszélgetünk itt a néppel. There are 17 million Quarians in the flotilla, and each of us relies on the others for survival. Az a vicces, hogy azt mondja, hogy voltam képes beletuszkolni a magot a hajóba, hát nem én építettem. What kind of freedoms? Well, it's illegal for parents to have more than one child. If our population grows too much, it would strain our resources to their breaking point. Of course, we also can't allow our numbers to become too few. If our population is in decline, the rule against single births is temporarily repealed. In extreme cases of population decline, incentives are even offered to encourage multiple births, though the Conclave hasn't had to take such measures in nearly a century. That's your government. The Conclave is our civilian branch of government. Each ship can elect a representative to serve and make decisions that affect the fleet as a whole. On matters that affect an individual ship, however, the captain has the final say. It's a tradition that dates back to the early days when the fleet was governed by ugyanolyan a történetük, mint a izé. Hát kb. A történetük leginkább az az. Lehet, hogy onnan szedték a fajnak a történetét. The Conclave and the respective council for each ship tend to set the rules that govern our daily lives. But in theory, we are still under military jurisdiction. The 5 top-ranking military officials in the fleet serve on the Admiralty Board. These 5 have the power to overrule any decision by the Conclave in case of emergency. To do so requires unanimous agreement among the Admiralty, and they can only do this once. After that, the entire board must resign their posts. It's a safeguard that served us well. In nearly 3 centuries, the Admiralty Board has only overruled the Conclave 4 times. I want to know more about the Geth. Izé, hogyha népességszámuk lecsökkenne, akkor felfüggesztjük. Szert, mint a nyulaknak, menjetek! What they were when we created them, and how they turned on us. Mesélj el, hogy történt ez. Kapálógépet építettünk, aztán... Rotációs kapott tovább fejlődött. Feláldott. Ez kizavart minket a saját bolygónkra. Hát valahogy úgy. Van már ilyen izé. Olyan fűnyíró, hogy magától nyírja a füvet, ilyen napellenes. Hát igen. Mi is oda fogunk jutni. Mesterséges intelligencia. Jönnek a terminátorok. Hát annyi film van már, meg minden történt, ilyesmiről csak tanulunk belőle. But one thing we underestimated was the power of the neural network.
Hát nem igazán halad arra fel, hogy ne tesznek az ilyen fejlesztésekre. Ne is haladjon. Azt azért... Tényleg a végén még a lesz belőle. Hát azt azért nem bánnám, hogy... Mondjuk mi már azt úgysem éljük meg, szerintem, úgyhogy... Hát azt azért nem bánnám, hogy ilyen űrhajóink lennének már az jó. A robotokat azokat ne, de ilyen űrhajót elfogadni. Hát igen. Addigra mi már kétszer elrohanunk a földbe, mire Ja. lesz valami szerint. Ha nem háromszor. Hát nem igazán haladnak arra fele, hogy fejleszgetnék így az űrkutatásra minden. Hát most utoljára indult lézert csinálta az amerikai hadihajókra. És akkor le tudja lőni a drónokat, vagy a rakétákat, csak baj van az ideje, hogy ne legyen eső, pára, meg ilyesmi, mert megtörik rajta a fény, a lézer, aztán már nem effektív. Űrben meg egyáltalán nem működik. Hát akkor az még nagyon... Úgyhogy még nagy. Volt egy olyan, azt írták, hogy már valami anyahajóra rá tudják meg. Tehát olyan kicsi, hogy már egy anyahajón elfér. Meg ilyen nagy fregattokon. Hát látod most is mit csinálnak, fegyverkeznek. Nem jó hajtóművet terveznének, amivel lehet 1 perc alatt ott lehetnénk a Marson, meg ilyenek, hanem fegyvereket, hogy lőjenek szét mindent. Sose vetnek be, reméljük, ugye? De van 500 000 rakétaállomás mindenhol a világon, aztán... Hányszor pusztíthatnák el a világot? Volt egy ilyen, hát, annyi atomfegyver van még, úristen. Akarok majd filozofálni, de lehet, ha lesz nekünk egyszer a vesztünk. Hát, én abban reménykedek, hogy csak tanulnak az ilyen filmekből, meg azért valamit, hogy ne kövessék leszében. Ne, mondtam, hogy a minket ez nem igen fog érinteni. Ha csak mi is nem jövő hónapban a szondát, amit elküldtek és nem tudja hova a francba, nem találva tömegrelét vagy valamit, és akkor... És 200 évet ugrunk az időben a fejlődés. Ja, vagy 200 év múlva, amikor odaér valami klón. Hát most... Oda se tudnánk menni ilyen. A hasat kapizsgálják, hogy ott akarnának valamit csinálni. Hát de... 8 hónap lenne az út oda. Talinál hol tartasz? Hát már elmesélt a Getek történetét, most kérem ezt a zarándokat, de hát az annyit tud pofázni, hogy hihetetlen ez a név. Ja. És Tali története. Tali történetei, krónikák 1. Hát készíts be popcorn, meg 2 liter kólát, vagy valami indivalót, aztán... De megmondta is, mondta, hogy kérdezzünk meg egy várit, ha történt. Ja, majd az mesél, hát mesél. Can a captain choose to reject the gift? That doesn't happen often. Most captains are eager to increase Hát the igen, size itt of még the crew. Tali nagyon... It increases their own standing in our society. De ugye el lehetne innen zavarni is? Nem. The captain usually accepts it out of a sense of Szerint. tradition. Csak majd Adams kérdezte, hogy annál lehetett, hogy eltávolíts innen, vagy ilyesmi. Nem, hát... Én nem próbáltam, mert még sose át. Most pilgrims don't return until they find something worthwhile. I can't believe they just send you off alone. It's not like they just cast us out. Before we leave, we are given lessons in how to survive outside the flotilla, and given gifts to help us. Ez a nagy rejtély még, hogy nézhetnek ki a... Ja, vagy csak a szeme látszik. Hát annyit már tudunk, hogy 2 szeme van. Tehát nem lehetnek valami izzék, tehát valami... Vedd már lassítsak odat, létszik, csak egy kicsit. Mit mondana erre vajon? Hát azért nem, mert mindenféle kis fertőzéstől baja lehet, azért vannak mindig.
És itt, hogyha az arándot akarod, beszéled vele, itt meséli, hogy valami ajándékot kell szerezni. Aha. Majd ebben segítünk neki. I want to talk about something else. Like what? Hát, már elmondtál mindent, úgyhogy mindegy. See you later. Szintlépés, úristen, annyit Igen? pofáztam, hogy szintet lép. Hihetetlen, hát ez... Hallod, valami másról akarok beszélni. Például viszlán. Például viszlán. Jó, a női Shepardnek a szinkron hangja Jennifer Hale. Láttam egy interjúban, hogy kérdezgették így a játékról, hogy milyen volt rajta dolgozni, mindent. És akkor kérdeztek tőle egy olyat, hogy ő kivel csinált románcot a játékba. És akkor erre azt mondta, hogy I should go. Tehát, hogy utalt arra, hogy mennem kell. Tényleg megnézem már az új